Na sziasztok! Ebben a videóban Roblox Rivals fogunk csapatni. Jaj, az a baj, hogy elfelejtettem bedugni a izémet, gyeremet, nem baj, bedugom, megvan. Na, akkor kezdhetjük, szerintem. Így. Na, akkor itt van, hogy a keresél. Nem tudom, mit ezek, mindegy, hagyjuk. Nem tudom, ez hogy működik. Itt van Rivals. Ezt fogjuk játszani. Oksa. Így beléptem. Így elment előtt, így gondolom csapatunk egy kis Rivals. Tudjátok, így kell azt. Nem tölt be sajnos, ez a bajom. Oké, tölt. Meg vagyok. Na, ez egy jó videó lesz szerintem. Mivel, hogy ezt a tabletet, vagy számítógépet, a számítógépet most kaptam, egyes szintű vagyok, de tudom, hogy kell játszani, mert a telómon 103-as vagyok. Na, és akkor tudom ezt, hogy kell. Remélem nem lesz olyan nehéz a játék. Igaz, hogy a videó alá, a hosszú videó, vagy rövid videó alá nem írtak. Kicsit loggoldó. Remélem figyelünk, jó, felébredtem. Oké? Miért nem irányítunk? Játok, nem tudok menni. Nézzük, most fog elmenni. De most sem értem. Nem megy. Nem tudom, írjátok meg a kommentbe, hogy kell Rivals-ozni a billentyűzettel, mert én nyomom a gombot, nyomom az előre gombot, és nem csinál semmit. Mindegy, akkor nem tudom, mit játszunk. Valamit biztos fogok csinálni. Most csinálok egy ilyen FPS on a time. Oké? FPS on tech. Ezt, jó? Oksa? Ezt majd ki fogom rakni a YouTube-ra, és légy szíves, majd iratkozzatok majd fel rám, mert meg tudjátok, az első shorts videómban mondtam, hogy milyen játékokkal játszunk. Most azért ez lesz, mert nem tudtam, milyen játékokkal akartok játszani. És így főleg egyébként most merült le a gép a tabletemről. Várjatok! Lehet azért, mert ágyon játszok. Azt nagyon-nagyon lehet az. Biztos az van. Egyébként most idejöttem a setupomhoz, nem tudom miért az ágyon játszottam. De bocsánat, hogy eddig rosszul voltam. Még így is nem tudom, mi van a gépemmel, de nem csinál semmit. Nem baj, akkor játszok izével. Nem csak úgy simán. De jó voltam.
Hát, mindegy. Képes vagyok, ha most is jöttem. Baj, meghaltam. És egyébként, hogyha egy csapatba játszok, most van egy magyar itten, és hogyha ez a videó, vagy az az ember látja ezt a videót, akkor az írjon már a videó alá, hogy ott voltál. Mert az nagyon vicces, mondd videóval vagy itt. Csak most melyiket akarom, most nem vagyok hajlandó találni, de nem baj, most akkor a videó után kifolyom. Remélem nem lesz való, mert egy kicsit meg is vagyok szerintem fázva, mert mikor mindig megyek valahova, pont akkor nincs zsebkendőm, és akkor tele van tokonnyal a fejem. Itt áll, és akkor nem tudom beszélni, látjátok? Nem béna vagyok. Hát, egyébként meg billentyűzettel jobb, csak nem tudok most használni, mert le van merülve. Ez itt hogy kell? Látjátok, hogy repül? Baj, gyerekek, jól így. Benne van az életben, meg is tudsz hallani. Más lelőtték, egyet élőkre, a másikat meg én, megbasszoltam. Jaj. Most visszakaptam, amit kapott tőlem. Már van még harmadik helyzet vagyok. És egyébként, hogyha be akartok jelölni, az a nevem, hogy Imre Három. Mindenki, az első 1000 ember, akik visszajelölöm, viszont magyarokat, mert nem fogom bejelölni. Hogyha magyar a nevük, visszajelölöm őket, de hogyha nem, akkor nem fogom őket. Szóval úgy csináljátok, hogy ne legyen ilyen sín nevetek. Úgyse? Ez a videó. Ennyit szerettem volna. Sziasztok! Nyomjátok meg a lájkot, a feliratkozást, és nyomjatok egy jó nagy csengőt is. És hogyha nektek ott van a hype üzemmód, akkor azt is nyomjátok meg. Sziasztok!